tak sa zlakol, že už A búja, a kocsi rendben van. Na Kuka rendben ulicu. van. Kamera rendben van. A Keď lámpák hasonlóak. môj otec Ez došiel villog. domov, A rendszám is uvidel okés. mamu v obývačke, keď Nem, ezek alapvetően nem hosszú játékok, srácok. ma Kivéve, hogyha valaki nagyon-nagyon balfasz hozzá. Amit gyanús, hogy tedy én išiel, lehetek az. objímal Igen, ez anomália keresős játék. Így van. mamu a pozdravil sa, že ahoj, moja ahoj, Ez megint csak nepočula som, že úgy tűnik, hogy rendben lesz. už si doma. Itt sincs semmi. Ahoj, no čom si rozmýšľa toľko? No, keď to poviem ti, neuveríš mi a porozpráva, že čo sa stalo Nem, úgy tűnik, mintha rendben lenne. tých dňoch. Otec len povedal toľko, že zajtra môžem Mintha rendben lenne. ísť do Ezt docela vypýtať dovolenie. oké.